Mi van akkor, ha azt mondom neked, hogy emberek egy csoportja egyszer a szószoros értelmében létrehozott egy szellemet? Nem idézték meg, nem is csak spontán találtak rá. Egyszerűen csak elképzelték. Nem volt semmiféle ősi rituálé, sem pedig kísértet járt a hely, csak egy erősen koncentrált gondolat, hit és egy sötét háttértörténet. Nevet adtak neki, egy arcot, egy tragikus életutat és egy még tragikusabb, fájdalmas halált. És lassan valaki vagy valami válaszolni kezdett. A fények elhalványultak, az asztal remegni kezdett, majd kopogásokat észleltek a résztvevők. Pedig Philip Aylesford sosem létezett, mindvégig csupán csak fikció volt, egy hazugság. Üdvözöllek a sötét körben. A mai videóban a Philip kísérletről lesz szó, mely talán a paranormális észlelések történelmének egyik legfurcsább és legborzongatóbb esete. Ez a történet nem csak a szellemek létezését vonja kérdőre, de az emberi elme határait is. ...1972-ben egy csendes szobában tesztelték a fikció és a valóság között húzódó határokat Torontóban. A kísérlet mögött álló csapat a Toronto Society for Physical Research-hez tartozott, a projekt megálmodója pedig egy bizonyos dr. A.R.G. Owen volt. Egy brit születésű matematikus és parapszichológus, aki erősen hitt a pszichokinézis lehetőségében. Az elme azon képességében, hogy az befolyásolni tudja a fizikai anyagot. A projektben résztvevők nem médiumok voltak, és nem is színészek, éppen ellenkezőleg. Azért esett rájuk a választás, mert teljesen átlagosak voltak. Egy ipari formatervező, egy könyvelő, egy háziasszony, egy diák, egy pszichológus és egy szkeptikus szociológus. Egyikük sem állította, hogy bármiféle pszichés képességgel rendelkezne. A feladatuk az volt, hogy egy részletgazdag, valóságosnak tűnő karaktert alkossanak. Az általuk kitalált személy a Philip Aylesford nevet kapta, egy 17. századi angol nemes, arisztokrata, a fegyelem és becsület embere. A csapat megírta Philip életútját, aki ez alapján Oliver Cromwell idejében élt. Feleségül vett egy hideg, érzéktelen nemesasszonyt, Dorothit, viszont később beleszeretett egy Margot nevű cigánylányba, aki bölcs, kedves és számára tiltott volt. Amikor Dorothy rájött férje afférjára, boszorkánysággal vádolta meg Margot, akit egy nyilvános kivégzés során mágián égettek el. Philip az esetet követően bűntudatba esett, magát hibáztatta szerelme haláláért. Pár nappal később felmászott birtoka tornyába, onnan pedig a halálba vetette magát. Viszont Philip sosem volt igazi. Ennek az életnek egy szava sem volt igaz. Viszont a csoport úgy tett, mintha valóban az lett volna. Lerajzolták az arcát, megjegyezték történetét és meditáltak, vizualizálták őt, míg ez a hazugság kényelmessé nem vált számukra, ismerőssé, igazivá, legalábbis az ő elméjükben. Aztán pedig hívni kezdték. Az első alkalmak csendesek voltak, hetek teltek el bármilyen eredmény nélkül. A résztvevők az asztalt körbeülve vizualizálták Philipet, tragikus életének részleteit ismételgették, és hívták az általuk kitalált személyt, hogy adjon nekik jelet. Viszont semmi nem történt. Egyetlen lámpa sem pislákolt, semmi mozgást nem tapasztaltak, és megmagyarázhatatlan hangokat sem hallottak. Végül is az egész csak fikció volt. Egészen addig, amíg már nem. Ahogy teltek a hetek, a hónapok, valami megváltozott. Halk kopogásokkal kezdődött minden. Halk kopogtatásokkal az asztalon, melyek mint a kérdéseikre válaszoltak volna. Egy kopogás igent jelentett, a kettő pedig nemet. Aztán nem sokkal később Philip kommunikálni kezdett. A csoport életéről tett fel neki kérdéseket. Arról az életről, melyet csupán csak ők találtak ki. A válaszok megegyeztek a történetükkel. De aztán olyan válaszok is elkezdtek érkezni, melyekre egyáltalán nem számítottak. Olyan dolgok, melyeket Philipnek nem kellett volna tudnia. Úgy tűnt, hogy Philipnek saját személyisége alakult ki a beszélgetések során. Játékos, néha kacér, néha pedig dühös.
Erősen kopogott, ha figyelmen kívül hagyták, ha pedig nem tetszett neki valami, akkor megrázta az asztalt. Előfordult, hogy az asztal felemelkedett és egyetlen egy lábon állt, vagy végigcsúszott a padlón, anélkül, hogy bárki hozzáért volna. A résztvevők hirtelen hidegrázásról számoltak be. A szobában található lámpák magyarázat nélkül elhalványultak és felvilágosodtak. Pedig az asztalnál ülők mindannyian tudták az igazságot. Philip nem volt valódi, csupán csak kitalálták. De valahogy valami mégis válaszolt nekik. Lehet, hogy csak kollektív halucináció volt az egész? Vagy lehet, hogy a résztvevők tényleg apró mozgásokkal mozgatták az asztalt? Vagy talán annyira erősen hittek Philipben, hogy a végén tényleg manifestálni tudták őt? Nem volt hangja, sem fizikai formája, csak kopogás, pislákoló fények, asztalmozgatás, és az egyre csak erősebbé váló érzés, hogy nincsenek egyedül a szobában. A szkeptikusok szerint a kopogás és az asztalmozgatás megmagyarázható. Azt állítják, hogy ez ideomotoros hatás volt. Egy pszichológiai jelenség, amikor a test apró, öntudatlan mozdulatokat hajt végre anélkül, hogy a személy észrevenné. Szerintük az Ouija-tábla is ugyanezen az elven működik. Ez a nézet szerint a kopogások és az asztal mozgatása egyáltalán nem paranormális erők hatásának tudhatók be. Nem szándékos, finom mozdulatok voltak csupán, melyeket a csoport közös, erős fókusza erősített fel. Viszont akad egy kis probléma ezzel a teóriával, hiszen ez nem ad magyarázatot mindenre. A csoport olyan válaszokat kezdett el kapni az idő múlásával, melyeket egymás között sem beszéltek meg. Új információkat osztott meg velük, és új személyiségjegyek alakultak ki nála. Mintha a közös hitük létrehozott volna valamit, mely elkezdett magától gondolkodni. De ha nem egy szellem volt, akkor mégis micsoda? Egyes parapszichológusok úgy vélik, hogy a csoport egy tulpa nevű jelenséget tapasztalt. A tulpa a tibeti miszticizmus egy koncepciója, miszerint az intenzív összpontosítás és a hit fizikai formát adhat egy teljesen képzeletbeli entitásnak. Ezen magyarázat szerint elképzelhető, hogy valóban létrehoztak egy szellemet a puszta gondolatukkal. Nem egy halottal vették fel a kapcsolatot, de elég erősen hittek valamiben, ami sosem létezett ahhoz, hogy az végül mégis elkezdjen létezni. A kísérlet 1974-ben lezárult. Philipet sosem látták, nem rögzítették, csak kopogással és az asztal mozgatásával kommunikált. A csoport feloszlott, de a kísérlet csak több kérdést vetett fel, mint ahányat megválaszolt. Csupán illúzió volt az egész, az emberi elme játéka, vagy valami tényleg válaszolt. A Philip kísérlet bár nem bizonyította a szellemek létezését, azonban lehet, hogy valami sokkal sötétebbet bizonyított be. Azt, hogy mire is képes az emberi elme valójában, és a hit. Ha tetszett ez a videó, akkor mindenféleképp iratkozzatok fel a csatornámra, ahol ehhez hasonló érdekes videókat találtok. A legközelebbi találkozásig. Sziasztok!